Sziasztok! Megnézzük, hogy van a szeretet kedves, mit tudhatunk meg róla. Milyen a lelki állapota? Mit csinál ő most? Szóval ezzel kezdjük szokásomból szíven. Tehát, hogy mi az, amit jelenleg erről a szeretett személyről tudni lehet, mi van vele, általában véve, mi van vele, mit tudhatunk meg róla, a szeretett személyről. Lássuk. Vajon mi történt vele az elmúlt néhány napban, amióta nem néztük meg, hogy mi az ő jelenlegi helyzete? Úgy tűnik, hogy eléggé lefoglalják a gondolatait és az életét az érzései. És itt most ugye a szerelem lapja jött ki, tehát valószínűleg azért a párkapcsolati érzések azok, amelyek a fókuszában vannak, viszont ezek jelenthetnek más érzéseket is, például, hogy hogyan viszonyul ő az eddigi családtagjaihoz, vagyis hát azokhoz a személyekhez, akik eddig is az életében voltak, vagy hogyan viszonyul mondjuk egy új személyhez, tehát hogy így összehasonlításképpen, főleg azért, mert hogy most olyan energiák vannak, amelyek ilyen nagy ráébredésekre ösztönöznek bennünket, hogy ismerjük fel, hogy milyen világban élünk, és hogy milyen állarcokat hordunk, és úgy látszik, hogy ő neki most az érzéseivel kapcsolatosan vannak ezek a nagy felismerések, mert itt a halál lapja is ezt a nagy változást az ő hozzáállásában, az ő megélésében a változást mutatja, és középen ott van a katonatiszt, aki mutathatja azt is, hogy távolság van, nagy távolság van aközött, ahogyan korábban az érzéseihez viszonyult, és a mostani gondolataihoz, de jelenthet akár távolságot a szeretett személlyel összefüggésben, és extrém esetben például jelenthet munkát is, ami például, hogy hogyan viszonyul ő egy munkához, vagy a munkahelyéhez, vagy egyáltalán a munkahelyi kapcsolataihoz. Tehát, hogy azzal milyen érzéseket él meg azzal összefüggésben. És mint mondtam, hogy itt az állarcok levetésének az ideje van, és itt azt mutatják, ez a két nap tulajdonképpen nagyjából erről is szól, hogy azzal, hogy ő az érzéseit vizslatja, tanulmányozza a saját magát, azt, hogy kihez, mihez, hogyan viszonyult, mit csinált ő, és ebben a nagy vizsgálódásban ő neki ilyen felismerései vannak, aminek hatására hát ez a nagy változás végbe megy benne. Na de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a szerelem, mit tudhatunk meg erről bővebbet, az ő jelenlegi, ennek a szeretett személynek a jelenlegi helyzetében, mi az a szerelem? Kinek? Érdekes, mert itt nekem azt mutatják a lapok, vagy azt mondják ezek a lapok, hogy ő, mint mondtam, vizsgálja az ő érzéseit, azt, hogy ő korábban esetleg hogyan vélekedett erről, vagy hogyan vélekedett egyáltalán egy párkapcsolatról, mit tartott fontosnak egy párkapcsolatban, mi volt érték számára egy párkapcsolatban, és lehet, hogy most itt ezeket is górcső alá veszi, és ezeket is nagyítóval átnézi, és ebben is történik változás, tehát, hogy
ő mondjuk korábban egy párkapcsolattól azt várta el, hogy őt kiszolgálják. Mondok egy példát. Tehát, hogy neki ez volt a fontos, hogy őt kiszolgálják. És most ráébredt arra, hogy létezik olyan dolog, hogy egyszerűen a másik személynek a jelenléte elég ahhoz, hogy ő boldognak érezze magát, hogy ő örüljön, hogy ő úgy élje meg az életét, hogy vannak érzései. Tehát például ilyen felismerések is jöhetnek valakinek, például ennek a szeretett személynek, ezekből a lapok alapján ilyen jellegű, ilyen nagy horderejű gondolatai is lehetnek, amiről talán beszél valakivel, vagy valakinek a közlendője alapján állapítja meg ezeket a dolgokat magában. Minden esetre tényleg az ő gondolatainak a fókuszában az van, hogy mitől értékes egy kapcsolat. És akkor most a halálra is kérnék szépen. És ez összefügg azzal, amit az előbb mondtam, tehát az, hogy mitől értékes egy kapcsolat, illetve a példáként, amit hoztam, tehát, hogy egy kapcsolat attól is lehet értékes, hogy nem magányos benne az ember, hogy egy másik személy jelenlétében nem magányt érez, hanem azt érzi, hogy együtt vagyunk, hogy vele vagyok, és hogy nem kell csinálni semmi különösebbet, ettől még jól vagyok. És ebben történhet változás, jelentős változás, ami az ő gondolkodásában. Itt nem, vagy az energiájában, itt nem fizikai síkon történnek meg ezek a változások, a beszélgetés is lehet egy ilyen magában lefolytatott beszélgetés, például egy ilyen monológ, amiről az előbb említettem, szóval, hogy nem kell ez feltétlenül egy másik személlyel, hanem így magában megvitatja azt, hogy mit csinált korábban, hogy hogyan látta a dolgokat, és most mennyire másképp éli meg ezt az érzést, vagy ezt a szükségletet, hogy párkapcsolat. És akkor most a hamisságra kérnék szépen, hogy a hamisság. Itt arról is lehet szó, hogy van az életében egy olyan személy, akinek nagy befolyása van az ő életére, aki lehet édesanyja, társ, de bárki, aki úgy gondolja, hogy ő beleszólhat ennek a szeretett embernek az életébe, és lehetséges, hogy itt a nagy gondolkodás közepette, amit itt látunk, hogy annak közepette az is eszébe jut, hogy ennek a személynek ő valójában mennyit hazudott, hogy milyen állarcokat mutatott neki, és hogy ha ő ezt most leveti, vagy azt, amit ő itt másképp gondol, másképp érez, mint ahogy másképp viszonyul az érzésekhez, mint ahogy eddig gondolta, akkor ezzel az újszerű gondolataival ennek a személynek bizony fájdalmat fog okozni, veszteséget fog okozni, amit nagyon nehezen fog elviselni, és az ő szerelmével, mármint ennek a szeretett személynek a szerelmével szemben féltékenységet és mindenféle negatív dolgot fog érezni, mert hogy azt fogja okolni, hogy miatta történtek ezek a dolgok. És ha a hagyományos földi életet nézzük, akkor igen. Tehát ez a normál reakció,
de azért itt tudni kell, hogy itt a háttérben mindig arról van szó, hogy ez a személy azért képes erre a nagy felismerésre és átalakulásra, azért képes befogadni ezt a nagy felismerő energiát, mert neki erre érkezett el az ideje az életében. Mindannyiunknak megvan valamennyire határozva az, hogy mi a dolgunk, miért születünk, miket kell majd felismernünk az életünk során, és az is meg van határozva, hogy körülbelül mikor lesz erre lehetőségünk. Nagyon sok embernél tapasztaltam azt, hogy nem hajlandó ebbe beleállni, és tolja maga előtt, és tolja, és bizony látok olyat, hogy 70, sőt, későbbi tehát későbbi életkorban még mindig azzal a problémával küzdenek, amit valójában 50-es években meg kellett volna oldaniuk, de nem voltak hajlandók. Én úgy látom, hogy ez a személy most hajlandó erre. A kérdés az, hogy az ő általa szeretett valaki, a számára a nagy ő, az hogyan viszonyul ehhez, és hogyan fogja ezt befogadni. Mindenképpen döntő fontosságú itt az isteni időzítés ennek a szeretett embernek az életében, és mondom, most olyan energiák vannak, ami sok emberre hat, és úgy látom, hogy őre különösen is. No de, akkor megnézzük, hogy te vagy-e, mint néző, te vagy-e az a személy, aki az ő szíve csücske. Te vagy-e az a személy, aki ezeket a nagy horderejű változásokat képes voltál benne elindítani, vagy képes vagy benne ezt erre késztetni őt. Lássuk akkor, hogy mit gondol ez a szeretett személy a nézőről, milyen gondolatai vannak, ha rágondol a nézőre. Ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre, hogyan gondol rá. Erre vagyok kíváncsi, hogy ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre. Lássuk, hogyan gondol ő a nézőre. Lehetséges, hogy mindez, amit az előbb elmondtam, annak te vagy az alfája, tőled indul ez az egész, mert bele van betegedve abba, hogy találkozhasson veled, mert egy hatalmas kincs vagy a számára, vagy legalábbis a találkozásaitok az nagyon nagy kincsként éli meg, és úgy gondolja, hogy a sorsnak az ajándéka ez a szerelem, amit ő érez, és biztos, hogy között van hozzá, hiszen az volt a kérdés, hogy veled kapcsolatban ő neki milyen gondolatai vannak, és ez jött ki. Ez a találkozás, amire ő ilyen mérhetetlenül vágyik, illetve ami számára ezt a kincset jelenti, ez ilyen varázslatos az ő számára. A varázslatos találkozásaitok az, ami neki rólad eszébe jut. No, és akkor megkérdezzük a betegséget, hogy miért van itt ez a betegség. Miért van itt ez a betegség? Igen, mert megint arról van szó, hogy amikor ti a múltban is találkoztatok, lehet, hogy ez a múlt héten volt, de lehet, hogy 1 hónapja, vagy 1 éve, 5 éve, szóval tök mindegy, hogy mikor, amikor a múltban találkoztatok, akkor ő ezt a csodás érzést élte meg, hogy amit az előbb is mondtam már, hogy ő olyan otthonosan érzi magát veled.
Bocsánat, elvileg mindent kikapcsoltam, hogy ne zavarjanak, de úgy látszik, hogy mégsem. Van azért mégis valami, ami be tud kapcsolódni. Szóval ezt juttatod állandóan eszébe, azt az időszakot, vagy azt, ahogyan ő veled megéli a találkozást. És akkor nézzük itt, mit jelent a pénz, amikor ő rád gondol. Azt a határtalan vágyat, egyrészt, hogy beszéljetek, és nagyon nagy változást idézel elő benne. Itt megint arról szól, ugye arra voltam kíváncsi, azért kértem rá, hogy miről beszéljetek, és megint az jött ki, hogy az otthon és az ahhoz kapcsolódó dolgok, amit az előbb is láttunk, hogy ő hogyan viszonyult eddig egy párkapcsolathoz, az otthonhoz, hogy mi jelentette neki, és most ez a nagy kincs itt középen azt mutatja meg neki, hogy mi a valódi érték. És itt biztos, hogy nagy szereped van ebben, hogy ő ilyeneken gondolkodik, mert itt ez a lap is arra utal, meg itt ezek is arra utalnak, amit az előbb láttunk az általánosnál, hogy ő neki ezen járnak a gondolatai, hogy felismerni, hogy mi az érték. Még azért rákérek a szerelemre is. Végtelenül boldog lenne, ha ezt a szerelem érzését veled egy hosszú távú kapcsolatban megélhetné. Tulajdonképpen ez a sor, ez ezt jelenti, ezt a dolgot, úgyhogy amikor rád gondol, ez a legszebb, amit gondolhat a másik személy, a szeretett személy rólad, úgyhogy hát nem tudom, hogy kihez szól, de örülök, hogy most már egy ideje ezt a gyönyörűséges érzést látjuk, de akkor megnézzük, hogy milyen érzései vannak, mert ugye ez a gondolatai, tehát azt kérdezzük most, hogy ez a szeretett személy mit érez, milyen érzései vannak a nézővel kapcsolatosan, milyen érzések vannak benne, mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, mit érez, milyen érzései vannak. Olyan, minthogyha ő neki hatalmas reményt adna mindez, amit az előbb itt már láttunk a gondolatoknál és az ő életéről, és ráadásul ezeket úgy éli meg, hogy mint itt is látszik, nekem ő a remeteinek, tehát a bölcsen gondolkodó, nem csak a szomorúan magába mélyedő embert jelenti, hanem aki valóban elgondolkodik az élet dolgain, és az érzéseiben azt éli meg, a veled kapcsolatos érzéseiben, hogy minthogyha téged az égiek küldtek volna a számára, hogy ezeket a bölcselkedő gondolatokat felébrez benne, és elbizonytalanítsák az ő komfortzónájával kapcsolatosan, tehát az ő megszokott életével kapcsolatosan, amit nem biztos, hogy élvezett, különben ugye nem bizonytalanítanák el, akkor nem lehet valakit elbizonytalanítani, hogyha nagyon élvezi az életét, akkor küldhetnek akárkit, akkor észre sem veszi. De gyanítom, hogy itt nem erről volt szó, hogy ő nagyon
boldogan élte volna meg. Úgyhogy kérnék szépen itt az özvegy férfire, hogy mit tudhatunk meg róla bővebben. Nos, azt hiszem, hogy itt erről szól, hogy milyen hamis látszatot keltett, vagy hamis érzéseket élt meg korábban, vagy ennek a felismerése, vagy hogy milyen hamis érzéseket mutatott ő a környezetében, vagy állarcokat is, azt is mondhatjuk, hogy ő itt ebben a gondolkodó formájában megtapasztalta ezt, és a reményt ébresztettet fel benne, hogy van ebből kiút. Lehetséges, hogy például erre már korábban rájött, hogy ő nem is biztos, hogy azt érzi, amit mutat, csak ezzel úgy nem akart szembenézni, mert hát ezt nem akarjuk, egyikünk sem akar. De a bíróra kérnék szépen, hogy mi ez az elbizonytalanítás, vagy bizonyosság? Mi ez a bíró itt? Mit tudhatunk meg róla? Az jött közben, hogy kihez köt az eskü. Amikor kiraktam a levéllapját, akkor ez jött hozzá, hogy mihez és kihez köt az eskü, és akkor utána jött a gondolat, és az utazás és a női főszemély, tehát, hogy azt gondolom, azt látom ebből, hogy az elbizonytalanodás, és amit mondtam, a komfortzóna, a megszokás összefüggésben bizony ezek az elbizonytalanító gondolatok, ami az ő bölcselkedésének az eredménye, és ez megint csak oda vezetett, hogy ő azon gondolkodik, hogy meddig legyen hűséges, kihez legyen hűséges, és mennyire, milyen sebesen, milyen gyorsan induljon meg az ő szeretett személye felé, a nagy ő felé. Ezen gondolkodik. Hú, de szép! Na, megnézzük, hogy elindul-e hamar. Indul-e? Mikor indul? Legalábbis a következő néhány napban, egy hétben, vagy később. Szóval az a kérdés, hogy mi várható részéről, a néző mire számíthat ettől a szeretett személytől, mire számíthat a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat ettől a szeretett személytől. Lássuk, mire számíthat, mi történik. Azon morfondírozik, hogy mit veszíthet. Ez a nagy átalakulás, ez a nagy gondolati változások hatására ő mit veszíthet? Mi az, amit ő neki fel kell áldoznia? És ismét itt van a gondolat, vagyis a sor végén az ígéret lapja, és azt hiszem, hogy itt megint így a bölcs gondolkodással azt mutatják, hogy ezen a nagyon fontos kérdésen, valószínűleg ő neki ez ilyen erkölcsi kérdés is, tehát nem egy ilyen hebehúrgya emberről van itt szó, aki ezt most így, akinek az energiáit látjuk. Tehát, hogy ő még mindig ezen agyal, hogy
a kitartás, a hűség, az ígéret, az adott szó, az meddig és mire kötelez, és ezen, és mikor van az embernek joga azt mondani, hogy én ezt már nem tudom, hogy az már nem én vagyok. Én azt gondolom, hogy itt ilyen mély tartalmú elgondolkodásról van szó, itt az elején pedig arról, hogy milyen vesztes számba veszi azt, hogy milyen veszteséggel kell neki számolnia ezeknek a gondolatoknak a hatására, amit már az előbb is, illetve egész kirakás alatt láttunk a részéről, és akkor a veszteségre kérnék szépen, hogy mit. Bizony, tehát, hogy ha ő újra kezdené, vagy ezek az új keletű gondolatai, kijelentései, az életének egy új szakasza, az milyen változást idézne elő, és abból azt ő hogyan élné meg, mit kellene érte beáldozni. A halálra is kérnék szépen. Hát megint csak a nagy ő jött ki, a nagy ővel való találkozás, az, hogy ez milyen mély lelki átalakulást eredményez benne. Nem az látszik, hogy lesz találkozás, de én nem zárom ki a lehetőségét. Az viszont biztosan látszik, hogy ennek a szeretett személynek van egy valaki, aki nagy valószínűséggel ti vagytok, mint nézők, aki az életének a fókuszában van, a középpontban, és bármilyen élethelyzetben is van, bármin is gondolkodik, az biztos, hogy ez a nagy ő, ez a különleges személy, az ő különleges személye az, aki minden gondolatában és minden villanásban ott van, aki neki ezeket a nagy transformáló energiákhoz adja az erőt, adja a gondolatokat, és ebből kiindulva úgy látom, hogy a találkozás nem is volt véletlen, általában sosem az, hanem pontosan ez volt a célja, hogy ő neki ehhez legyen ereje ezeket, illetve te adod neki ezt az alapot, hogy ő ezen az úton elinduljon. Valószínűleg ez meg volt egyezve, tehát amikor ő az ő életútja meg lett határozva, akkor ez így be lett tervezve, úgymond a veled való kapcsolata, és ennek a folyamatát látjuk itt most a kártyákban, ezt az energiákat, és valószínűleg akkor rád ugyanilyen hatással van ez a személy, akiről így szó volt. Nem biztos, hogy ilyen mély, valószínűleg más jellegű az, amit neked fel kell ismerni, bár az is lehet, hogy neked is az érzések bekategorizálásával van összefüggésbe az egész, de az is lehet, hogy teljesen másról van szó, minden esetre az látszik, hogy itt ez a személy nagyon-nagyon szeret veled lenni, és nagyon inspirálod őt, ösztönzöd arra, hogy ő gondolkodjon, hogy ő változtasson az életén, az életmódján, a hozzáállásán. Úgyhogy ez egy nagyon szép kirakás volt, és remélem, bízom benne, hogy nagyon sok mindenkivel ez rezonált, és nagyon sok mindenkinek adja meg azt az örömöt, amire vágyik. Úgyhogy köszönöm szépen, hogyha itt voltatok és megnéztétek, hogyha úgy gondoljátok, hogy nézzünk rá a ti személyes
dolgatokra, hogy ő a ti párotok, vagy ő a ti konkrét személyetek, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget. Hanem akkor is köszönöm, hogy itt voltatok, akkor írjátok meg a kommentet, hogy nektek mi a véleményetek erről, egyrészt az átalakulásról, másrészt arról, hogy érzitek-e ezt a felismerési energiákat, hogyan viszonyultok ehhez. Szóval bármit szívesen olvasok, hogyha normális hangnemben van, mert aki nem olyan stílusban kommunikál, azt minden különösebb felhívás nélkül kizárom a csatornáról, úgyhogy nem is szoktam erről szót ejteni, de köszönöm mindenkinek. Úgyhogy köszönöm a lájkot, a feliratkozást, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!